Hölgyeim és uraim! Először is szeretnék bemutatkozni. Králik Szabolcs vagyok, a beruházást végző KTO Kft. Vezető igazgatója. Nagykáta város önkormányzati nevében szeretettel köszöntöm a nagykátai gyógyfürdő ünnepélyes átadásán megjelent kedves vendégeinket. Köztük megkülönböztetett tisztelettel üdvözlöm díszvendégünket, Orbán Viktor urat, Magyarország miniszterelnök. Nagy megtiszteltetés volt számunkra, hogy miniszterelnök úr elfogadta ugye a meghívásunkat, és fontosnak tartott ezt a településünknek és térségünk számára fontos és kiemelkedő esemény. Úgyhogy ezúttal is köszönjük még egyszer. Térségünk országgyűlési képviselője, Szervány György államtitkár úr üdvözletét küldi és gratulál létesítményünkhöz. Ő most Brüsszelben képviseli hazánkat. Itt szeretném megköszönni egyúttal városunk polgármesterének, Kocsi János úrnak közreműködését, ő nélkül ugyanis ez a projekt nem valósulhatott volna meg. Ezt 2007-ben ő már megtervezte, most pedig 2012-ben be is fejeztük eredményesen. Köszönjük, polgármester úr! És ünnepségünk kezdetén szeretném felkérni Peresztegi Imre urat, az AJ ZRT vezérigazgatóját, hogy mutassa el a beruházást és a kivitelezést. Tisztelt miniszterelnök úr, polgármester úr, tisztelt hölgyeim és uraim! Az AJ ZRT a projekt kivitelezési munkáit közbeszerzési pályázaton nyerte el, és az építési munkák kezdete az 1 évvel ezelőtt volt, és mint látják önök, a kivitelezési munkák befejeződtek, és használatba és üzembe helyezésre került a projekt. Hogy mi valósult meg az 1 év alatt? Amit mögöttem látnak önök, ez a fedett fürdő, ez kvázi zöldmezős beruházásként készült el, mint egy 1300 négyzetméter hasznos alapterülettel, 3 szinten, gépészeti terekkel, pihenőterekkel, szaunavilággal, gyógyászati kezelőberendezések elhelyezésére szolgáló helyiségekkel, és mintegy 400 négyzetméteren pedig vízfelület található az épületben. Ezen kívül megépítettük a kiúszómedence részt, mely mintegy 200 négyzetméter, és a strand területén egy fürdőmedence került átépítésre, ugyancsak egy 150 négyzetméteres alapterülettel. Nem akarok bele bonyolódni itt részletekbe a megvalósítással kapcsolatos és beépített anyagok berendezésekkel kapcsolatosan, de az viszont szeretném önöknek elmondani, hogy ez az épület infrastruktúrájával együtt olyan berendezéseket tartalmaz, amely a megújuló és fosszilis energiahordozók csökkentésével tud működni. Az 57 fokos melegvízből kivonásra kerül az energia egy része, ami nem szükséges a vízfelületek működtetéséhez, és ez szolgálja a hűtés és a fűtés energiáját. Megépítésre került a környező infrastruktúra parkírozókkal együtt, és az épület és az építmény teljes akadálymentesítése készült el. Én köszönöm az együttműködését a megrendelőnek, a közreműködő partnereknek, hatóságoknak, hogy a megfogalmazott célok alapján határidőre és teljes körűen el tudott készülni a projekt. Szeretném elmondani azt, hogy az építményt magyar mérnökök tervezték, magyar kivitelező vállalkozások építették, és magyar
szakmunkások dolgoztak a ház és a környező infrastruktúra megvalósításában. Én jelentem polgármester úrnak, hogy a mű elkészült, vegyék használatba, szolgálja a város és a térség lakosságát, és kívánom polgármester úrnak, hogy valósuljanak meg azok a fejlesztési céljai, amelyek a város jövőbeni turisztikai céljait is szolgálhatják. És ezáltal bővüljön, fejlődjön a térség, és a lakosság legyen gazdagabb. Köszönöm szépen! Felkérném Kocsi János polgármester urat, hogy legújabb létesítményünket mutassa be és jelentőségét hihetassa. Tisztelettel köszöntöm a miniszterelnök urat, köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat és ellátogatott Nagykátára a gyógyfürdő átadására. Köszöntöm az érdeklődőket és a meghívott vendégeinket. Megköszönöm a támogatóknak a beruházás megvalósulásához nyújtott segítségét, büket. Az önök felhatalmazás alapján én 6 éve vagyok a város polgármestere. 5 évvel ezelőtt elhatároztuk, hogy a meglévő gyógyfürdőt és környezetét fejleszteni fogjuk. Időközben megépült a fürdő mellett a sportcsarnok, a tájház, a kerékpárút, a vasútállomáson a T-Plus, Air parkoló. Az elmúlt időben a gyógyfürdő mellett 5-6 ingatlant már megvásároltunk. A mellettünk lévő ingatlan, ami itt látható, ezt megvásároltuk, és szeretnénk az egészségpénztár által támogatott különféle szolgáltatások megvalósítani. Például reumatológiai kezelés, kárfürdő, elektromos kezelés, gyógymasszázs és a gyógyulók rendelkezésre fog állni, reméljük majd. Jelenleg ezek a tevékenységek most a körülmények között zajlanak. Szükségünk lenne még a gyógyfürdőben egy csúszdára és egy tanmedencére, ami a Tápió menti településeken élő emberek egészségügyi ellátásának színvonalát és a pihenni vágyó igényeinek is megfelelni. Az elkövetkezendő időszakban fejleszteni kívánjuk a gyógyfürdő környezetét, ahova egy 100 fős gyógyszállodának a építését is tervezzük, ehhez befektetőket és szintén támogatókat is keresünk, úgyhogy a jelenlévő polgármester urakat is, hogyha valaki hall ilyet, akkor azt kérném, hogy tudja hozzánk, hogy a fejlesztés minél hamarabb megvalósuljon, és Szűcs Lajos úr is, aki elég sokat mozog ebben a körbe, mint a Közép-Magyarország Regionális Fejlesztési Tanács elnöke, tőle is kérjük a segítséget, hogy ezeket a célokat minél hamarabb meg tudjuk valósítani, és hát a miniszterelnök úrnak a támogatására pedig mindig számíthatunk, úgyhogy arra is számolunk. Én köszönöm szépen, hogy meghallgattak, és köszönöm. Feladat. Tisztelettel felkérem Orbán Viktor miniszterelnök urat, hogy tartsa meg ünnepi beszédét. Jó napot kívánok, tisztelt Hölgyeim és Uraim! Tekintettel erre az hatalmas melegre lehet, hogy akkor tenném önökkel a legnagyobb jót, ha szinte meg se szólalnék. De azonban az elvégzett munka az nem engedi meg, hogy csak úgy egy-két mondatban túllendüljünk mindazon, ami itt történt. Persze azoknak is igazuk van, akik azt gondolják, hogy azok az emberek se föltétlenül éppelmélyűek, akik ilyenkor fürdőnadrág helyett öltönyben állnak a 35 fokos melegben. Én is szívesen cserélnék a fiatalokkal, de hát, mint önök is bizonyára tudják, vannak olyan munkák, amikor az ember nem maga választja meg, hogy mit és milyen körülmények között valósít meg. Én azonban a nagy meleg dacára és annak ellenére, hogy nem osztozhatom a fürdőnadrágos fürdőzők kellemes élményeiben, mégis örülök, hogy itt lehetek önök között.
Örülök annak, hogy azért hívtak meg, mert egy közös sikert kell ünnepelni. Én ahhoz vagyok hozzászokva, hogy inkább akkor szoktak meghívni valahova, hogyha baj van, és sürgős kormányzati beavatkozás szükséges. Ha a dolgok jól mennek, ott nem nagyon van rám szükség, mert az magától is létrejön. Most ezért hálás vagyok Kocsi János polgármester úrnak és barátomnak, aki volt olyan kedves, és nem csak akkor gondolt rám, amikor pénzt kellett kérni, meg segítséget a beruházáshoz, hanem akkor is gondolt rám, amikor a munka elkészült, és most itt együtt ünnepelhetünk önökkel. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Szeretném a nagykátaiaknak elmondani azt is, hogy én nem felejtem el, hogy a legnehezebb időkben is a nagykátaiak mindig kitartottak mellettünk. Kitartottak Magyarország mellett, kitartottak a nemzet közös ügyei mellett, akkor is, hogyha egyébként politikailag az ország másfelé fordult. Ezért szeretném megköszönni a nagykátaiaknak, hogy magát azt a politikai mozgalmat, amit én vezetek, is támogatták, és személy szerint is, talán nem túlzok, ha azt mondom, hogy végig éreztem, hogy engem személy szerint is támogatnak. Örülök, hogyha az elmúlt nehéz évtizedben önöktől kapott támogatást valamivel viszonozhattam. Még egyszer köszönöm szépen, hogy itt lehetek önökkel. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, azt is szokták persze mondani, hogy a miniszterelnök az nem szokott eljönni olyan kisebb beruházásokra, mint ez a gyógyfürdő. Ott van az Audi, meg a Mercedes, meg hát ezek a nagy ügyek. Van persze igazság ebben a gondolatban is, de szeretném elmondani önöknek, hogy persze mindig is szüksége lesz Magyarországnak nagy gyárakra, Audikra, Mercedesekre, meg persze magyar gyárakra is, de csak azokból nem fog felépülni Magyarország. Ezért meg kell becsülni azokat a helyi kezdeményezéseket, mint amelyeket itt Nagykátán is láthatunk. Igenis számít, hogy eddig 10 ember dolgozott itt pedig fog dolgozni majd még 15 újabb ember. Igenis számít az, hogy most itt egy fürdőt adunk át, aztán majd, ha az idegenforgalom megindul, akkor majd lesz még újabb munkahely, lesz kenyérkereseti lehetőség újabb családok számára is. Ezért a kicsit, a helyi kezdeményezést, a magyar vállalkozást meg kell becsülni. Ráadásul, tisztelt Hölgyeim és Uraim, bizonyára megfigyelték azt is, hogy a tudósok tekintélyes része éppen azzal a kérdéssel foglalkozik, aminek a megünneplésére mi itt összejöttünk, vagyis a vízzel. Ha kinyitják a tudományos folyóiratokat, akkor azt látják, hogy tudósok garmadája foglalkozik azzal, hogy vajon a Földön kívül hol lehet még vizet találni. Aztán vannak olyan tudósok, akik meg azzal foglalkoznak, hogy amikor föltárnak egy-egy régi civilizációból itt maradt emlékeket, akkor azt vizsgálják, hogy hogyan, milyen kultúráltan használták fel az akkor és ott élő népek a vizet, volt-e fürdő. Ebből is jól látszik, tisztelt Hölgyeim és Uraim, hogy a víz megléte az élet első számú föltétele, fölhasználásának módja pedig a civilizáció fokmérője. És nem kell ahhoz minden újságot elolvasni, hogy tudhassuk, hogy a vízhiány világszerte komoly gondokat okoz hamarosan. Erről viszont könnyen eszébe juthat az embernek az, tisztelt nagykátaiak, hogy mi magyarok sokszor irigykedve nézzük mások szerencséjét, búsulunk a magunk balsorsán, és közben ritkán, időnként pedig egyáltalán nem vesszük észre azokat az adottságokat és lehetőségeket, hova tovább kincseket, amelyeknek a birtokában vagyunk. Magyarországnak ilyen kincse a termálvíz, amelynek igazán komoly kiaknázását még 2000-ben az első Széchenyi terv idején indítottuk meg. Örülök, hogy egy olyan kivitelező cég és vezetőivel találkozhattam most itt megelőzően, akik már az első Széchenyi terv időszakában is fürdőket építettek Magyarországon. Most tisztelt Hölgyeim és Uraim, ezt a kivételes adottságot, amely Magyarországot a vízhez köti, minél inkább ki kell használnunk. Örülök annak, hogy a nagykátaiak is látnak ebben fantáziát, és az idegenforgalomban tapasztalható nehézségek ellenére is belemertek vágni ebbe a fejlesztésbe. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, ha megengedik, ezen a fürdőn túlmutató egy-két nagyobb kérdésről is szeretnék néhány szót szólni. Szeretném kihasználni az alkalmat, hogy elmondjam önöknek azt, hogy mindannyian látjuk, hogy Európa komoly bajokkal küzd, és csak az az ország lehet igazán sikeres, amely képes arra, hogy néhány dologban gondolkodásmódváltás és szemléletváltást hajtson végre. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, Magyarország nem akkor lesz versenyképes, hogyha kikoplalja a válságot. Nem is akkor, hogyha újabb külső segítségre vagy hitelekre vár. Ez az út, ezek az utak nem váltak be. Ez a mostani beruházás is azt bizonyítja, hogy csak a szívós munka, a helyi kezdeményezőképesség, a leleményesség és a szorgalom tehetik sikeressé a magyarokat, Nagykátát és egész Magyarországot.
Én meg vagyok győződve arról, hogy a magyar emberekben benne van az alkotóképesség, sőt, ott van a szorgalom is, csak utat kell nyitnunk a számukra, hogy mindez felszínre törhessen és értéket teremtsen. Az új Széchenyi tervtől éppen ezt várjuk. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, szeretném, ha tudnák, hogy a Nagykátai fürdő bár az új Széchenyi terv támogatásával épült, de a Széchenyi terv a költségeknek csak a felét fedezte. A másik felét az itt élők állították elő. Ez az ő tervezésüknek és munkájuknak az eredménye. Szeretném határozottan ezért kijelenteni, hogy ez a fürdő nem az állam ajándéka. Ez a fürdő csak azért jöhetett létre, mert megvolt hozzá az itt élők eltökéltsége, kitartása, gondos pénzügyi tervezése, és ezzel előteremtették az 50%-os önrészt. Ez egy nehéz feladat, önök megoldották, gratulálok ehhez. És persze nem kell azon meglepődnöm, hogy ha eljövök ide és átadunk valamit, akkor a polgármester szerét ejti annak, hogy hangsúlyozza, hogy azonban ezzel még mind nincs megelégedve, mert itt még további fejlesztésekre van szükség, úgyhogy iparkodjon a miniszterelnök, szedje magát össze a kormány, mert Nagykáta újabb remek fejlesztésekkel szeretné gyarapítani az itt élők életlehetőségét és életszínvonalát. És ez rendben is van, tisztelt polgármester úr, neked igazad van. Én örülök, ha azt látom, hogy valahol csinálják a dolgokat, vállalkoznak, tervek vannak, ahol értik, hogy a dolgok maguktól nem fognak létrejönni, mások helyettük nem fogják sem megcsinálni, sem kitalálni, hogy mire volna itt szükség. Természetesen most felelőtlenség lenne elköteleződnöm nagyobb beruházások mellett, de egy dolgot biztosan mondhatok a nagykátaiaknak, ez pedig az, hogy minden olyan fejlesztést, amely valamilyen módon a családokkal és a gyermekekkel kapcsolatban áll, úgy, mint eddig, a jövőben is támogatni fogunk. Gyermekek kellenek, családok kellenek, mert családok nélkül és gyermekek nélkül nincsen jövő. Semmilyen közgazdás sem tud egy országnak jövőt kigondolni, ha nem születnek gyermekek, ha a szülők nem nevelik föl őket, nem tanítják és nevelik őket tisztességesen. Ezért a magyar kormány minden olyan önkormányzattal kész együttműködni, akiknek fontos a család, fontosak a gyermekek, és az ő érdekükben akar beruházásokat, például tanmedencét építeni. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Természetesen szeretném önöket arra is emlékeztetni, hogy ha igaz, hogy hitelekből nem lehet Magyarországot fölemelni, ha igaz, hogy kikoplalni sem lehet a jólétet, akkor választ kell adnunk arra a kérdésre, hogy mégis hogyan fogunk boldogulni. És szeretném itt ennél a közös sikernél is megismételni azt, hogy bármennyire is vannak biztató jelek, Magyarországnak még sok nehézséggel kell megküzdenie. És ez így is lesz egészen addig, amíg a 10 millió magyar emberből legalább 5 millió nem fog dolgozni. Amíg a 10 millió magyar emberből legalább 5 millió nem fog dolgozni, nem talál munkalehetőséget, nem kap értelmes munkalehetőséget, addig Magyarország nincs túl a nehézségein, addig Magyarország még nem áll biztosan a saját lábán. 2010-ben a kormányváltáskor Magyarországon 3.750.000 ember dolgozott, 3.750.000, és ebből csak 2.600.000 ember fizetett adót. Ez pedig azt jelenti, hogy 2010-ben azért voltunk mi az összeomlás határán, mert azzal kísérleteztünk, hogy majd 2.600.000 adófizető fogja fenntartani a 10 milliós országot. Ez lehetetlen. Ebbe csak belehalni lehet. Ma már ott tartunk azért, hogy mindenki, aki dolgozik, valamennyi adót fizet, és ott tartunk, hogy 80 000-rel többen dolgoznak, mint 2 évvel ezelőtt. És ez még mind nem elég. Mert el kell érnünk az 5 millió munkaképes és munkára kész ember Magyarországát. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, engedjék meg, hogy végezetül még egyszer gratuláljak Önöknek. Örülök annak, hogy Nagykátán látták, fölismerték és érvényt szereztek annak, hogy a jövő útja nem a kivárás, nem az ügyeskedés, hanem a bátor vállalkozás, a munka és az értékteremtés. Gratulálok a nagykátaiaknak az új fürdőhöz, kívánom, hogy ez a létesítmény jól szolgálja az itt élők és az ide látogatók egészségét. A magyar kormány nevében pedig szeretném megerősíteni, hogy a nagykátaiak mindig, mindenben számíthatnak Magyarország kormányára. Hajrá Magyarország, hajrá Magyarország! Semmiképp nem váltás. És nem belépni is máshol. Köszönöm, jó
Kérem, fogadják sok szeretettel Mága Zoltán hegedűművész előadását.
művész úréknak köszönjük szépen ezt a világszínvonalú előadást, hogy a végigkapcsolat megérdemelnek. Szeretném megkérni a kis segítőinket, hogy az ünnepélyes szaladátadáshoz készüljünk elő. Szeretném felkérni Orbán Viktor miniszterelnök urat és Kocsi János polgármester urat, hogy a Nagykártyai Gyógyfürdő épületének ünnepélyes átadását jelképező szalagottal legyenek szívesek és vágják át. A polgármester úr, annyit kérnék szépen, hogy a hölgyeket megkerülve hátulról kellene a szalagotot elvágni a kedvesek. Jöjjön közben, hogy jobban mutassak, igen. Semmi más nem fognak mutatni, csak magát meg igen. Esetleg még a János. Az AIV ZRT vezérigazgatója Peresztegi Imre úr szeretné átadni a fürdőház kulcsát polgármester. Polgármester úr, nagy tisztelettel átadom a házi jelképes kulcsát. Szolgáljon a helyi közösség érdekeit. Sok sikert kívánok, és köszönjük szépen az együttműködést és a lehetőséget. Jó volt, hogy itt voltatok, de most már jó helyen. Szeretnénk következő projektre is. Köszönjük szépen. Igen. De hát azt gondolom, hogy amikor vége van, nem? Igen. Gratulálok össze véget. Köszönjük szépen. Fogadják sok szeretettel a Nagykártyai általános és középiskolás diákok közös dalát és műsorát, akik valójában is birtokba veszik az új létesítményünket.